Sziasztok! Én Verasztó Péter vagyok, ez pedig a szeptember eleji kertúra. Jelenleg szeptember 13-a reggel van, egy nagyon szép napos délelőtt, napos reggel, úgyhogy úgy gondoltam, hogy már hosszú ideje nem jelentkeztem, viszont most van itt az ideje annak, hogy bemutassam, hogy szeptemberben milyen a kert. Most kivételesen nem előről, hanem hátulról fogok indulni, mégpedig itt a haszonkertből, ahol láthatjuk, hogy már a ribizli és az áfonya kicsit kezd őszi lombszínt felvenni, ellentétben például a sárga málnával, ami most hozza így ősszel a nagyon-nagyon sok málnát. A szeder ugye már nem fog hozni nekem gyümölcsöt, hiszen az az előző évi hajtásokból hozza mindig a gyümölcsöt, és ezek nagyon picik voltak tavaly, viszont láthatjuk, hogy jövőre milyen nagy szedrek lesznek, nagyon szépen nő, sőt ezt már többször vissza is vágtam, mivel annyira gyorsan nőtt. A másik fajta szeder pedig itt van, ő is nagyon szépen fut itt végig ezen a kis tákolt kerítésen, ami most úgy szolgál, mint egy támaszték. Aztán a ginkgo biloba is kezd már őszi lombszínt felvenni, viszont még nem kezdte el lehullatni a leveleit. Kicsit megmetszettem, ahol kellett, azt pedig mulcsként felhasználva ide bedobtam. A füge pedig, hát leszettük a fügét a hét közben, viszont látszik, hogy még sok-sok kis füge van rajta, és így nagyon szépen be fog lilásodni, és nagyon finom fügénk van. Szerintem egy 30-40 darabot idén biztos, hogy leszettünk, úgyhogy bízom benne, hogy idén begyökeresedett, és jövőre sokkal több fügénk lesz. Itt a kis haszonkertben látszik, hogy van próbálkozik még a paradicsom, viszont már annyira hidegek az esték, hogy már nem tud normális méretben beérni, úgyhogy ez a magas ágyás ez lassan itt meg lesz szüntetve, és belekerülnek majd a hagymások, hogy tavasszal egy nagyon szép virágtengert kapjunk itt. Aztán a csüngővérbük nagyon nem szerette ezt a meleg nyarat, látszik, hogy nagyon gyorsan megégtek a levelei, és nagyon gyorsan ledobta, viszont ami érdekes most a kertben, hogy így ősszel minden mennyire szépen beindult, mennyire szépen növekszenek a növények. Itt a levendula mögé bekerült érdekességképpen egy hortenzia, ami majd jövőre lesz szép. Kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz jövőre tavasszal. Aztán van nekünk egy himalájai csüngőcédrusunk, ami nagy kedvencem. Látszik, így a napba próbálom, hogy a fókusz meglegyen. Ez a felső ága, ami nekem a legmeghökkentőbb, hogy látszik, hogy itt volt a tavalyi ágvég, pontosan itt, és innentől kezdett el növekedni, közel 50 centit nőtt, úgyhogy nagyon kíváncsi leszek, hogy itt elkezd majd oldalra nőni, és ezt a helyet itt benövi saját magának. Aztán ide ugye majd jön egy tiszafa, amint be tudom szerezni, beültetem. Most kicsit kevesebb az idő a kertészkedésre. Van egy nagyon szép juharunk, ami ugye flamingo juhar, és most meg is tudom mutatni, hogy miért flamingo, mert az új hajtások ilyen nagyon szép rózsaszín levélszélűek, úgyhogy több helyen is látszik. Nagyon szépen megfigyeltem idén a kertbe, ugye ez az első ősze a kertnek, hiszen tavaly ilyenkor telepítettük a növényeket, hogy mennyire sok új hajtást hoznak a növények ilyenkor is. Például itt a kis japán részben látjuk, hogy van az ezüstfánk, amit már pár nappal ezelőtt itt megmetszettem, hogy ne egy hosszú ág legyen, és látszik, hogy egyből 2 felé ágazott, sőt, alatta kihozott még egyet, tehát 3 felé ágazott, és milyen hosszú hajtásokat kaptunk, tehát remek kis növény.
és már azt is megfigyeltem, amikor elmentem mellette, hogy kezd illatozni, ami azért van, mert majd ezek a kis virágok, vagy bogyók, tök mindegy, hogy minek nevezzük, nagyon szép, nagyon finom illatot fognak magukból árasztani. Eddig csak hallottam róla, még nem, itt már ki is nyílt a virág. Eddig még csak hallottam róla, de sose éreztem, de idén össze végre én is meg tudom tapasztalni. Ami pedig számomra a legérdekesebb jelenleg, az a babérmegy helyett a korallberkenye. Ugye neki az a, mert mondjuk azt, hogy különlegessége, bár most már annyira nem különleges, mert nagyon sok kertben megtalálható, nekem csak ez az egy van itt a kertben, viszont az, hogy az új hajtások nagyon szép vörösesek, és ez tavasszal nekem nagyon-nagyon tetszett, és nem gondoltam volna, hogy ősszel is ennyi hajtást fog hozni. Tehát nem az, hogy egyet-kettőt, hanem tényleg tele van ezekkel a nagyon gyönyörű vörös hajtásokkal. Remélem látszik is a videón is, hogy mennyire szép vörös. És itt is az, hogy milyen szép a természet. Látszik, hogy ott van a már fás szár, jön, és hopp, itt az új lágyszár, az pedig még nagyon szép piros, és majd ez lesz fás. Remélem, hogy nem fog elfagyni, bár nem voltak olyan hideg teleink az elmúlt években, hogy elfagyjon. Aztán a másik ezüstfa, ami nem hoz virágokat, viszont ő is úgy gondolom, hogy nagyon szépen nőtt, ő kicsikét jobban díszít ezzel a sárgás színével, szépen növekszik folyamatosan. Itt van egy évelőcsokor, mögötte ugye ott van a rózsalonc, ami ősszel szintén másodvirágzott, annyira nem erőteljesen, mint a tavasszal, viszont tarka levelével egész évben díszít, és így megmutatnám ezt a kertrészt, ezt most kifejezetten szeretem. Az oszlopos vörös juhar is nagyon szép, folyamatosan terebélyesedik. Ezt is egyébként ilyenkor ősszel nagyon szépen meg lehet mutatni. Engem nagyon érdekel az, hogy mennyit nőtt egy év alatt. Például itt látom, hogy tavaly idáig volt a szár, és akkor körülbelül ezt a 15 centit nőtte idén a fa ezen az ágon, és tök érdekes, hogy itt tolja ki a kicsi leveleket, próbálom, hogy oda menjen a fókusz, amik majd ilyen szép nagy tenyérnyi levelek lesznek. Mellette pedig a selyemmirtusz, ami ledobta a virágait, aztán úgy gondoltam, hogy hát akkor ő biztos ilyen kis gyenge volt, pár hétig virágzott, de aztán kitolta magából az újabb kört. Úgyhogy most újra díszít, aminek szintén nagyon-nagyon örülök. Mellette a téli bangita, ami most még picike, ő körülbelül egy 1-1,5 méter magas cserje lesz, de itt is látszanak a nagyon szép új hajtások, és látszik, hogy jönnek rá a virágok, majd ugye télen piros bogyók lesznek rajta. Mögötte a másik selyemmirtusz, ami kicsikét jelenleg kisebb, és az erdei fenyő is nagyon szépen besűrűsödött, és ő is nagyon tetszetősen hozza az új hajtásokat. Látszik, hogy itt már jövőre készül, hogy nyomja ki magából újra tavasszal az új ügyeket, új ágakat, úgyhogy ugye ő át lett ültetve a tavasz elején, de nagyon jól érzi itt magát. Most a kert sztárja mindenképpen ez az őszi rózsa, ami itt hát hatalmas lett. Ő ugye egész évben tavasszal vissza van metszve, aztán egész évben olyan, mintha egy tiszafa lenne, egy ilyen gömb tiszafa. Én mindig arra emlékeztet így távolról, de ilyenkor ellepik a bimbók, és látszik, hogy pár napot, pár hetet még kell várnom, hiszen még rengeteg bimbó van rajta. Tehát biztos vagyok benne, hogy itt körülbelül a zöld rész az ki sem fog látszódni, csak ezt a nagyon szép sárga részt fogjuk látni, de hát szuperül néz ki szerintem, úgyhogy emiatt nem érdemes panaszkodni.
Aztán itt az izsopfű már igényelni a visszavágást. Ugye őt lehet, hogy elrontottam abból a szempontból, hogy nem, nem vágtam vissza, hiszen akkor lett volna egy másodvirágzása is, viszont idén nem akartam vele foglalkozni, szerintem így is szuper. Aztán nagyon szépen nő az atlasz cédrus itt hátul, mellette ugye a mentett tiszafa, ami hát úgy néz ki tényleg, hogy nem sikerült megmenteni. Itt alul vannak új zöld hajtások, de annyira kevés, hogy szerintem ő kivágásra fog kerülni. Mellette van egy osztopos aranyszil, aminek megint, hogy bemutassam, hogy mennyire jól alkalmazkodók a növények. Ugye az árudában árnyékban volt, és látszik, hogy ezek a levelek, amikor ide kiültetésre kerültek, megégtek, nem érezték jól magukat, és hát el is száradtak azok a levelek, amik az árudában árnyékban voltak. Ezzel szemben, amik már itt elkezdtek hajtani, hát látszik, hogy milyen szép, gyönyörű sárgák, ugye itt feljebb is, nagyon szépek, ugye hozzászokott az UV-hoz, úgyhogy jövőre már egy teljesen új pompában lévő fa lesz, és remélem, hogy be is sűrűsödik. Mellette itt előtte van egy rózsa, amit párom kapott, a Lidlből vásároltuk, egy szuper kis rózsa, kis paszteles, fehéres, rózsaszínes a színe, kicsi virág, rengeteg itt megint az ágyás elejébe. Aztán a hortenzia, ami nem nagyon nőtt idén, meglátjuk, hogy jövőre mi lesz vele, mögötte pedig egy fehér márvacserje, amit azt szolgál, hogy takarjon. Egyre szebb, egyre nagyobb, úgyhogy jövőre ő már nagyon, nagyon jó takaró eleme lesz a kertnek. És látjuk, hogy a másik mentett tiszofa pedig annyira jól érzi magát, hogy elkezdte hozni össze a bogyóit, ami mérgező, tehát nem lehet megenni. Erre figyeljetek, főleg, hogyha gyerekek vagy kutya van, viszont tényleg úgy tűnik, hogy ő itt jól érzi magát, megmarad, úgyhogy még pár év biztosan kell neki, amíg összeszedi magát, de ő rendben lesz. Előtte a tölgylevelű a hortenzia, ami nekem annyira megtetszett, hogy lehet, hogy itt mellette lesz még egy tölgylevelű hortenzia, majd meglátjuk. Aztán van a aranylevelű cédrusunk, és hát a kert sztárja, úgy mondom, hogy sztárja, hogy már talán az egyik, ha nem a legmagasabb tagja, ami több mint meg háromszorozta méretét, hiszen körülbelül 1 méteres volt, amikor elhoztam az árudából, most pedig már 3 méter magas körülbelül ez a jegénye nyárfa, ami szépen vissza lesz majd vágva minden évben, fel fogok állni oda a kerítésre, ami 1,5 méter magas, én vagyok 1,81-90 között, plusz még a kezem, tehát ilyen 4 méterre fog felérni körülbelül, és ott fogom elvágni a fának a tetejét, így kordába lesz majd tartva, de hogyha minden évben ilyen szépen nő és ilyen szépen kicsúsosodik itt a kert végébe, akkor annak nagyon fog körülni. Ezekkel a nagy levelekkel nagyon szépen takar, és nagyon jól mutat itt a kert elejébe. Aztán itt a sziklakert is szuperül mutat, nagyon szépen benőtték a növények, és hogy megmutassam nektek, itt van ez a kasvirág, amit én nem fogok levágni a térre, majd csak tavasszal, hiszen ezekkel a fekete búgákkal nagyon mutató szerintem, a bogarak is el tudnak bújni, a magokból tudnak eszegetni a madarak, úgyhogy én mindenképpen ezt itt hagyom, mutatós kis növény. Aztán az évelőágyás, ami szintén van 1-2 őszi rózsa, az egyik az ugyanaz a szín, mint amit már előtte láttunk, egy kicsikét kisebb, kicsikét szétesett, a másik ez a mély lila szín, ami nekem egyébként jobban is tetszik, úgyhogy látszik, hogy még itt legál rajta a kis méhecske. Ugye itt van még egy varjuhá is, amit eldőlt, aztán itt van még nagyon-nagyon sokféle évelő. Ugye
az évelőágyásnak ez a lényege, hogy itt mindent itt hagyok egybe. Szerintem most idén már elég szépen benőtte, itt a szélén egy sziszkafar került beültetésre, úgyhogy jövőre szerintem még kevesebb gaz lesz. Aztán meglátjuk, hogy hogyan alakul itt az évek során ez az évelőágyás. Annyira megtetszett ez az őszi rózsa, hogy ez biztos, hogy tőosztással fogom szaporítani, és kerülni fog a kert másik részébe is, hiszen nagyon szép. Meg hát vannak itt olyanok, például ez a szellőrózsa, ami nem is tudott itt virágozni, annyira elnyomta a többi növény. Itt egyetlen egy bimbója van most. Ő is ugye átültetésből került ide, tehát biztos, hogy meg kellett gyökeresedni. Kíváncsi vagyok, hogy jövőre hogy fog teljesíteni. És bentről kiszedtem még egy szellőrózsát, mert annyira el volt nyomva. Ő pedig ide került előre. Ő sem néz ki jelenleg jól, viszont úgy érzem, hogy meg fog maradni, már pár hete itt van. Most egy kicsigét elszáradt, ez majd vissza lesz vágva, és jövőre remélem, hogy nagyon szép lesz. Aztán szépen nő az örökzöld magnólia, és a beültetésre került selyemakác is szépen megvan itt a kert elejébe. Ő majd valószínűleg jövőre fog beindulni, és akkor kicsit lehet formára metszeni, kicsikét erősebb lesz a törzse is. Ami nekem nagyon-nagyon tetszik idén, ez a 3 toszkántuja, vagy totemtuja, több megnevezés is van. Körülbelül 20-30 centit nőtt magasságba, szélességbe is biztos, hogy szélesedett. Minden videóban elmondom, hogy a 2 olajfát azt meg szeretném vágni gömbre, aminek most a következő hetekben is fog jönni az ideje, hiszen nehogy túl későn vágjam meg, nem tud a növény regenerálódni és elfogy a télen, úgyhogy ezt mindenképpen meg kell csinálnom. Viszont ezek a totemtuják nagyon-nagyon szépen elkezdtek növekedni, aminek nagyon örülök, hiszen itt tényleg az a cél, hogy egy vaskos, nagyon, amilyen magas lehet, olyan magas kis mediterrán részt hozzunk létre, és talán ezen játszik a legjobban, hogy hogyan kezd el szélesedni is. Elkezd itt oldalra hozni ezeket a hajtásokat, és ez majd itt szépen ki fog nyílni, és akkor be fog sűrűsödni. Úgyhogy szuper lesz. Közben pedig most látom, hogy itt a rózsa, amit felfuttatok a kerítésre, az is nagyon szépen elkezdett virágozni. Nagyon jól mutat most az olajfa, majd őt is valószínűleg meg kell egy kicsit metszeni. Az alján biztos, de majd a tetejéből is lehet, hogy csípek le egy kicsit. És a jászmin is nagyon szépen virágzik újra, tetszik neki ez a kicsit esősebb időjárás. A kaspós növényekről majd egy külön videóban fogok beszélni. Az előző videóhoz annyi változás történt, hogy innen kikerült a japán szentfa, és bekerült a helyére egy japán babér, aminek azért örülök nagyon, mert a szentfa nem érezte jól magát, viszont ez a babér kifejezetten látszik, hogy jól érzi magát, és nagyon szépen mutat ezekkel a tarka levelekkel, de egy külön videót fogok neki szentelni a kaspós videókkal együtt, illetve a kaspós növényekkel együtt. Hogyha pedig kijövök, akkor itt az előkertben láthatjuk, hogy itt is kezd levirágozni minden. Itt a kasvirág oldalt ugyanúgy ezekkel a fekete búgákkal van. Látszik, hogy a tarka levelű magyal is így őszre nagyon szépen elkezdte hozni az új leveleket. Minden száron van 2, 4, 6, 8, 8, 10 új hajtás, itt hátul van, ahol több is, úgyhogy ő is itt egy szép gombócot fog alkotni. Ugye az ernyős verbéna az azért nagyon szuper, mert tényleg a tavasz eleje óta folyamatosan virágzik, még mindig van rajta folyamatosan új hajtás, és van rajta méhecske. Alatta a búgáslángvirág, ami szuperül mutat. Ugye mert alul vannak ezek a kis örökzöld golyók, amik majd télen fognak jól mutatni, illetve itt van egy hamis ciprus, ami most teljesen el van nyomva, úgyhogy majd ő télen fogja megmutatni magát. Nagyon szépen megnőtt ez a tolborszfű,
ami szintén ebben a másfél-két hónapban mutat nagyon jól, amikor már itt a rózsák kevésbé, mert elnyílnak. Aztán van itt még egy varjuhájunk, ami már ő is kezd levirágozni, de még azért nem vágom le, mert jönnek rá folyamatosan a méhecskék, és itt alul látszik, hogy ők még ki se nyíltak, tehát ők itt szuper helyen vannak. Aztán van egy gyűszűvirág, amit meg van bújva, kicsikét itt el lett nyomva ő is. A tiszafa belül szintén alig látszik most, hogyha nem tudnám, hogy ott van, akkor lehet, hogy el is felejteném. És a hortenzia nagyon szépen növekedett az idén, úgyhogy jövőre még nagyobb lesz, még több virágot fog hozni. Alig várom. Úgyhogy ez volt a kert. Most jelenleg így nézünk ki. Megmutatom még egyszer a reggeli napfényben. Mindenképpen jelentkezek most ősszel még több videóval. Meg fogom nektek mutatni, hogy mit csinálok én ősszel, mik azok az előkészületek a térre, amiket fontosnak találok. És érkezni fogok egy külön videóval, ahol a kaspós növényeket mutatom be, hogy jelenleg hogy néznek ki, hogy állnak. Hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkoljátok, osszátok meg barátaitokkal, és találkozunk majd később. Sziasztok!